Hát nem mondanám, hogy a legjobb alvásom volt, de azért egész jól aludtam. A körülményekhez képest. Nézzétek, milyen szép idekint. Az ég. Azért ez gyönyörű. Iszunk egy jó kávét. Kávémat kortyolom, szép tájat bámulom, a nap villan a fákon, a víztükröt is látom, csak a szél mozgatja halkan, hogy ne legyen hibátlan. A kávémat kortyolom, halakat bámulom. Kergetőznek éppen, az örömüket érzem. Mennék közéjük én is, de inkább száraz maradok mégis. A kávé elfogyott. Elnézegettem még itt egy kicsit. Most pattintok össze valami reggelit, ami egyébként ebédnek is elmenne. Hoztam egy ilyen instant tésztát. Csak egy kicsit feltuningolom. Szalonnával, kolbásszal, meg jó kis házi hagymával. Ezt a tésztát hoztam. Ezt a kisfiam is nagyon szereti, meg én is. Gyertek közelebb! Remélem a szalonna majd enged egy kis zsírt. Már elég húsos szalonna. Este is ebből loptam egy kis zsiradékot, hogy a kolbászokat meg tudjam sütni. És az egész éles amúgy. Szerintem annyi szalonna elég is. Aztán
Jár a kalapból kóladika. Ez megy a szemétbe. De komoly. Gyors teszt. Hát nem tud aztán finom kolbász. Na, erre egy kicsit rápirítunk. Amíg a kaja fődögél, elmondom az esti tapasztalatokat. Érdekes ez a kintolvás. Otthon olyan mélyen alszom, hogy szinte semmire nem kelek fel. De itt kint a legkisebb neszre is fölébredtem, hallgattam, mi az. Érdekes volt. De nem mondom, hogy rossz, elég jó. Azért elég jól vissza is tudtam aludni. Én azt mondom, hogy első kintolvási csatornán nem sikerült rosszra. Bízok benne, hogy nem soká megismételhetem. Bár valami olyan helyet kéne keresnem, ahol nyugodtan aludhatok. Lehet legközelebb megpróbálom a függő ágyas kintolvást. Így otthon az udvarommal próbáltam, de azért így idekint szabadon biztos egész más lesz. Csak ahhoz is megfelelő helyet kéne találni, ahol van pár fa is, amihez függő ágyat lehet függeszteni meg a ponyvát fölé, mert tudja, hogyha kimegyek, kifogom azt a napot, amikor esni fog. Ez az én szerencsém. Most tök nyugodtság van itt, szépen süt a nap. El lehetne itt üldögélni. Gondolkoztam, hogy inkább fönt főzök, de ha már itt töltöttem az éjszakát, akkor a kaját is itt főzem meg. Közben már rotyog. A kajám úgy néz ki, hogy el is készült. Incsiklandó. A kaja el is fogyott, nagyon finom lett, jól is esett. Olyan jó itt üldögélni, hallgatni a madarakat, nézni a vizet. Tök megnyugtató.
Kereken 8 óra van. Még egy kicsit itt elüldögélek, nézegetek. Aztán lassan összepakolok. Ez vajon milyen hal lehet? Úgy néz ki, mint egy kis harcsa. Talán egy harcsai vadék. Ha valaki tudja, légy szíves, írjátok meg kommentbe. Össze is pakoltam. Mint látjátok, még így is nehéz a hátizsákom, pedig 3 liter vizet már megittam. De azért érezhetően könnyebb, mint mikor jöttem. Összepakoltam. Utána nem csak ez a szalmakupac maradt, amit azért raktam ide, nem azért, hogy melegítsen alulról, hanem hogy ne legyen koszos a sátorai, amivel itt por van. Ezt így hagyom, majd a természet eldolgozza. Útnak indulunk, srácok, megyünk hazafele. Gyertek, tartsatok velem! Azért az gyönyörű ez a táj. És itt a kis menedékünk kívülről, külső szemlélőként. Jó kis menedék voltál, köszi. Legközelebbi viszontlátásra. ...9:40. Kíváncsi vagyok, mikor érünk haza. A tippem az, hogy ilyen fél 12 körül. Majd meglássuk. Azért ez gyönyörű. Marha jól néz ki ez az elágazás. Már itt is azok a kis harcsaféleségek vannak. Már ennyien vannak, erős a gyanúm, hogy ezek törpeharcsák. De ha mégsem, írjátok meg kommentben. Közelebbről sajnos nem tudom nektek kamerázni, de érdekes jelenség. Táncolnak. Gyerekek, megláttam ezt a vadászlást, megszólalt a kisgyerek bennem, ezt ki kell próbálnom. Ezt kipróbálom. Remélem nem törik le alattam. Szóval ezt látja egy vadász, ha vadászik innen. Brutál. Nagyon jól néz ki. Körülnéztek ti is? Várjatok, felhozlak titeket. Jó is van itt. Azért ez nem semmi, ez jó kis kilátás. Ezt látja a vadász, mikor becserkészi a vadat. Szuper. Megmondom őszintén, még soha életemben nem ültem vadászlesen.
Igaz, hogy nem is vagyok vadász. Szuper az áj. Jó kis hely. Na, de menjünk tovább. Lassan beérek a városba, ahol már nem szeretnék kamerázni, mert azt hiszik, hogy hülye vagyok. Mondjuk az igaz, de jobb, ha nem tudják. Ott kell a hajam is milyen. Na mindegy. Úgy döntöttem, hogy itt búcsúzom el séta közben. Ha tetszett ez a videó, dobj egy lájkot, ha nem tetszett, mehet a dislike. Ha érdemesnek tartod a csatornát, kérlek iratkozz fel, örülni fogok neki. A legközelebbi videóban találkozunk, ha ti is úgy akarjátok. Még egyszer köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!